Apám azt mondja, hogy tudja, hogy fáradt vagyok. Tudja, hogy alig állok már a lábamon, de nincs mit csinálni. Muszáj gyakorolni, minden percet, minden pillanatot ki kell használni. Mert nincsen már sok időm. El fog jönni a fekete hegedűs, hogy levizsgáztasson. Úgyhogy addig egyfolytában gyakorolni kell. Addig, amikor nem alszunk, akkor gyakorlunk. Muszáj, mert nem akarja, hogy én is úgy járjak, ahogyan ő járt. Apám elém tartja két kezét, az ujjai görbék és göcsörtösek, mint iszapa gyökerei. Azt mondja, muszáj gyakorolnom, mert a fekete hegedűs majd szelet kavar körülöttem. Olyan lesz, mint a varjak meg denevérek röpködnének és csapkodnának az arcom előtt, de én akkor sem hibázhatok. Apám azt mondja, most már evés közben is dolgozni kell, ha a fekete hegedűs tud enni közben, akkor nekem is tudni kell. Hintaszik ide-oda görög a kopott perzsán, olyan, mint egy nagy metronóm lenne. A szőnyeg alatt ütemre nyikorognak a padló deszkái. Azt mondja, nem is vizsga lesz az, hanem verseny. Verseny kell majd játszok a fekete hegedűssel. Fekete hegedűsről mesél, arról, hogy azt beszélik, a fekete hegedűs a hegyen túl lakik a régi üveggyár padlásán. Amikor nagy nehezen meggyógyult a keze, elmentek oda ő és a legjobb barátja, hogy ellopják a hegedűjét. Szombaton mentek, mert szombaton a fekete hegedűs nem zenél, hanem kakaskukorékolástól kakaskukorékolásig végig alussza az egész napot és az egész éjszakát. És meg is találták az üveggyárat, és hallották is a fekete hegedűs hortyogását. Épp csak azt a kaput nem találták meg az üveggyár téglakerítésén, hanem csak mentek ott körülötte, körbe-körbe, az egyik irányba, hol a másikba, egész addig, amíg a kakas el nem kukorékolta magát. Thank you.
apám megkérdezi, hogy láttam a csillagokat. A kék égre gondolok, aztán azt mondom, hogy igen. Apám akkor rám mosolyog, úgy szikráznak a fényben a fogai, mintha tiszta aranyból lennének, beletúr a hajamban a görbe ujjaival. Aztán azt mondja, akkor jól van, akkor nagyon jól van. Akkor 100%, hogy nem lesz semmi baj. Hátrahajlok a víz fölé, úgy, ahogy apám tanította, hagyom, hogy a mohos hideg lehűtse a tarkomat.